Szerbusztok, gyerekek! Elmesélem nektek a híres, neves francia festőművész történetét. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy híres, neves festő. Büszkébb volt ő, mint egy szobafestő. Megjelenése is művészies, inge virágos, sapkája régies. No de a sája? Hát az eléggé érdekes. Nem volt ő olyan nagy festőművész, hiszen a szakálla is festett műrész. Sokat tűnődött alkotásain, legfőképp Pink elefántjain. Megfestette Sidet, a lajhárt. Ő egy elég aránytalan fajtát. Mindig talált hibát a művében, sapkáját földhöz vágta nagy dühében. Nagy műve a Mona Lisa. Nem valami csodaliba, volt is bőven sírás meg rinya. Leült hát, s törte fejét erősen. Művészünk tudta jól, főműve még vár rá valahol. Elindult hát, kutatta, kereste, a virágos fiút inkább ejtette. Ekkor lépett be a képbe a brazil Mohamed. Jaj, kivelette sárga-zöld szörnyeteg! Következő modellje tisztára, mint a szemüveges pompom. Rémisztőbbet is láttunk már, de ez túltesz a toppon. Imponálni próbál, s haját lóbálja. Művészünket ettől a hideg kirázza. De Nini, a válla mögött egy arc felbukkan. Művészünk álla a talajon koppan. Félrelöki a hajas pomponfőt, s végül megtalálta őt, a gyönyörű modellnőt. Neki is látott iziben, mármint megfesteni őt Luffyval a keziben. Nem festi jól a kép, a Luffy a kézben csúnyán zörög, legyen inkább a műalkotás egy méretes agyakkör. Cserép. No de visszatérve mesterünkhöz, megszállta az ihlet, dolgozik hevesen, lelkes modellünket fárasztja is rendesen. Hosszas küzdelem után végre elkészült a mestermunka. Most már büszkén mondhatja, íme itt van életem alkotása. Húha! Bár a mű igazságához nem férhet kétség, modellünkben ez csupán a belső szépség. De hol vagyok én? Kérdezi jogosan. Nem értem, miért rajzoltál így elvontan? Jöttek az érvek, pro és kontra, de nem tudtak dűlőre jutni, melyik fél az, ki az igazat mondja. Dönteni muszáj, kell egy bíró. Menjünk el hozzá, s majd ő megmondja, mint jó. Elmentek hát a bíróhoz, hogy ítéljen ő maga. Törte is a fejét a vén koponya, de végül jött az idea. Menj el te is oda, ahol a rajzot magyarázzák vala. Most viszont hajtsátok le fejetek. Jó éjszakát, gyerekek! Nektek pedig, idősebbek, megy tovább a program. Nehogy abban bízzatok, hogy alhattok egy Fordban, fizetett hirdetést hallottak. Fogadjátok szeretettel őt, magát, a művészt. No csak Nini, balról jöve, hallgassátok tüstént!